Egy különleges helyszín, nem vagyunk itt pont Gyulán, egy szabaduló szobában. És mi is ez pontosan? Igen, ez itt az Adalent Kampince. Ez egy, ahogy jól mondtad, ez egy szabaduló szoba. Ez gyakorlatilag arról szól, hogy lejön egy csapat, bezárjuk őket a pincébe, egy szobába, és ki kell szabadulniuk 60 percen belül. Itt mindenféle logikai feladatokat kell bent megoldani, kulcsokat megkeresni, tárgyakat használni, kódokat megfejteni, úgyhogy általában elég sok dolguk van a játékosoknak. És így minden egyes feladattal egyre közelebb jutnak a megoldáshoz, hogy ki tudjanak szabadulni. Gyakorlatilag erről szól a játék. Itt már az előszobában, mondhatni az előszobában néhány ördöglakatot lehet találni. Ezzel már így egy picit az ide látogatókat így fel lehet már így készíteni ezekkel. Így van, persze, ezek azért vannak ide kitéve, hogyha esetleg valaki várakozik, míg az előző csapat nem szabadult ki, vagy éppen rendet rakunk, akkor ők el tudják foglalni magukat. Ezek is nagyon népszerűek, nagyon sokan szokták próbálgatni őket. Itt ugye különböző nehézségek vannak, az elejét azt viszonylag könnyen ki lehet nyitni, de van ott azért a végén már olyan is, amit még én sem tudok kinyitni, úgyhogy azzal lehet próbálkozni. Nézzünk a játéktérbe. Rendben. Bent vagyunk a játéktérben. Itt milyen feladatokat lehet látni? Vagy milyen dolgokat? Itt látom, hogy csak egy, mintha egy szobába ülnék be. Így van, ez direkt úgy van berendezve, hogy teljesen úgy tűnjön, mint egy teljesen átlagos szoba. Ezt most nem fogom elmondani, hogy milyen feladatok lesznek konkrétan, de hogyha körbenézel, akkor amit el is szoktam mondani, tulajdonképpen ide érkeznek meg a játékosok, ezt látják meg legelőször. Itt, hogyha már körbenézel, alapból látszik, hogy szinte minden le van zárva különböző lakatokkal, valamelyikhez kulcs kell, valamelyikhez számzár, valamihez teljesen más megoldás szükséges. És ugye azt is mindig el szoktam mondani, hogy itt, hogyha alaposan körbenéznek, akkor mindenhez megtalálják a játékosok a megoldást. Csak hát ezek rendkívül el vannak rejtve, és ugye mivel nem lineáris a játék, egyből a magát a feladatokat is meg kell keresni. Tehát az egy dolog, hogy te látsz egy lakatot, viszont ahhoz meg kell találni először, hogy mi nyitja, meg az hol van elrejtve, meg az összes darabját. Tehát alaposan megtornáztatja az agyat, mire össze tudod rakni itt a dolgokat, és ki tudsz nyitni mindent. Mennyi idő van erre az egész feladatra? Az egész feladatra 60 perce van a játékosoknak. Ez elég szűkös, tehát itt az idő a szűk keresztmetszet. Mindig el is szoktam mondani a játékosoknak, hogy itt nagyon gyorsan telik az idő. Az egy óra az úgy elmegy, hogy észre se veszik, tehát érdemes tényleg sietni. Persze nem hagyjuk magára a csapatokat, tehát mi folyamatosan figyeljük őket egy kamerán keresztül, hogyha bármi gond adódik, akkor tudnak szólni nekünk, és mi tudunk segíteni. Alapból a játék úgy van megcsinálva, hogy 5 darab segítséget lehet kérni. Ezt általában is szokták használni a csapatok, tehát nem érdemes spórolni velük. Ha viszont nem kérik a segítséget, akkor szoktunk úgy, hogy ha már nagyon nem megy valami feladat, akkor segítünk ilyen kérés nélkül, ilyen apró utalásokkal, hogy mit felejtettek el, vagy mit kell még megnézni, és az általában átlendíti a csapatot egy holdponton, és akkor utána megint haladnak tovább. Általában ki szoktak jönni az emberek? A csapatoknak olyan 60-70%-a jut ki a 60 percen belül. Ugye van nálunk egy olyan lehetőség, hogy utána még lehet kérni 15 perc plusz játékidőt, meg még 3 segítséget. Akik ezt kérik, azok általában már kiszabadulnak ezzel a plusz 15 perccel. Viszont valaki feladja, de természetesen nem mindenki jut ki. Ez benne van ebben a játékban. Tehát itt ez nem könnyű játék. Ez egy csapatjáték, de itt odafigyelni kell 60 percen keresztül, és tényleg koncentrálni. Tehát meg csapatként közreműködni. Egyedül nem lehet megcsinálni ezt a játékot. Mi volt eddig a rekord? Egy pesti csapat volt, 5-en voltak, és 30 perc alatt jöttek ki mindenféle segítség nélkül. Ez az abszolút rekord eddig. Mondjuk hozzá kell tenni, hogy ők már egy tapasztalt csapat voltak, úgy értve, hogy Budapesten, meg a környező városokban, ott Dunántúlon már legalább 10-12 ilyen játékban vettek részt. Tehát az azért sokat számít. Én hiába mondom el a legelején, hogy mire kell figyelni, minden apróságra figyeljetek, színekre, számokra, szimbólumokra, mindenre. Azért egy olyan csapat, aki még sosem volt ilyen játékban, nekik nehéz tényleg ezt így észben tartani, és tényleg mindenre figyelni. Hogy jött ez az ötlet, hogy pont így Gyulán
megcsináld ezt a kalandpincét? Még 3 vagy 4 évvel ezelőtt, amikor az egész indult, ugye ezt el kell mondani, hogy ez egy magyar találmány, tehát ezt egy budapesti srác kezdte el csinálni Pesten. Én is voltam a feleségemmel egy ilyen játékban, mondjuk mi pont Siófokon, és akkor nagyon tetszett a dolog, és mondtam is, hogy hát egy ilyet Gyulán el tudnék képzelni, és akkor a szót tett követte, megkerestük ezt a helyszínt, sikerült egy nagyon klassz kis pincét találni, ami már magával a hangulatával is megalapozza a játékot, és utána összeállítottuk ezt a feladatsort, berendeztük, átalakítottuk, furtunk, faragtunk, és akkor megalakult. Az, hogy Gyulán, az ugye én nyilván építettem a turizmusra, ami itt nyáron van, meg azért egész évben lassan, tehát azért kezdődik, hogy nem csak nyáron vannak turisták, és meg pont arra, hogy hiába van Pesten 30-40 ilyen játék, ugye a pestiek Pesten nem érnek rá, ők ott vannak otthon. Itt viszont lejönnek Gyulára, itt nyaralnak, pihennek, és itt meg ráérnek eljönni egy ilyen játékot játszani. Utána persze egyébként, akik eljöttek és tetszett nekik, azok 90%-ban elmennek más helyen is, tehát hogyha bárhol vetődnek az országba, és ott van ilyen játék, ott tuti, hogy el fognak menni és játszani fognak. Jövőbeni tervek között mi szerepel? A fejlődés. Igen. Tehát ez a helység már ugye lassan 3 éve működik így. Most építünk egy új pályát, teljesen új feladatokkal, teljesen új, ott már lesz egy kis történet, lesznek különböző feladatok. Próbáljuk úgy megcsinálni, hogy ne csak Gyulán, hanem szinte az egész országban egyedülálló legyen. Tehát itt ugye ezeknek a játékoknak az alapja az, hogy rengeteg lakat van bent, kulcsokat kell keresgélni. Itt ezt egy teljesen más megoldással szeretném megcsinálni, úgyhogy ne legyenek bent ilyen dolgok, ne legyenek bent lakatok, ne legyenek bent kulcsok, minden ilyen mechanikusan lesz megoldva, mint az Indiana Jones-ban, tudod, amikor rátették valamire, és akkor elindult valami. Tehát ilyesmire kell gondolni. Ilyen még én sem találkoztam az országban sem. Meglátjuk, hogy sikerül megoldani. Bízok benne, hogy jó lesz az is. Még a felvétel előtt beszéltünk arról, hogy az egyik feladatot úgy kipróbálhatom, hogy semmilyen titkot nem árulunk el vele. Így van, hogyha mások ezt olyanat, és akkor már hozom is neked. Ez csak egy ilyen kis logikai játék, gyakorlatilag egy tetején látod, hogy egy négyzetet kell kirakni ebből a 4 darabból. Ez az egyik feladatnak a rész feladata, tehát igazából ezt kell megoldani a csapatnak ahhoz, hogy ki tudjon jönni, ez egyik ilyen feladat is. Ebből egy négyzetet kell kiraknod ebből a 4 kis darabból, egyszerűnek tűnik, de nem az általában. És nem, tehát körülbelül ilyen feladatokra kell gondolni. Itt a játék során ezt is mindig külön hangsúlyozzuk, hogy semmilyen fizikai erőre nincs szükség. Tehát itt semmit nem szabad feszegetni, arrébb rakni, fölemelni, alábújni nem kell a bútoroknak, mert minden úgy van megcsinálva, hogyha megvan a megfelelő kód vagy kulcs, akkor teljesen könnyedén ki lehet nyitni az adott lakatot. Hát ez még nem az, de hát már majdnem. Sikerült is valami ilyesmit, így van. Na, tehát körülbelül ilyesmi feladatokra találkoznak a játékosok. Persze ez, mondom, ez egy feladatnak egy rész megoldása. Ezen kívül még nagyon sok feladat van. Körülbelül 10-12 ilyen logikai fejtörőt kell megoldaniuk a játékosoknak ahhoz, hogy ki tudjanak jutni.